Új gyerekek, ez itt már 2025, egy új év, új lehetőségekkel, és mi kapunk is a lehetőségeken, ugyanis az általatok követett egyik projektünk az alaptervet tekintve teljesen más irányt vesz, és nagyon másképp alakul ez egyik autónk sorsa. Na jó, ez kicsit túlzás, de elmondom miért. Ugye, mint tudjátok, ez Winterbeaternek készült, hóautónak készült az autó, de nagyon sok tényezőnek köszönhetően nem az lett, ezt most nem szeretném pontosan kifejteni, hogy miért. De sokat nem szeretnék lelőni ebből, hogy legyen egy kis izgalomfaktor is a dolgokban, szóval nem dumálok többet, vágjunk bele a videóba és nézzük, hogyan is kezdődött el az, ahogy megépült álmaim E36-ja. Ugye, mint tudjátok, ez Winterbeaternek készült, hóautónak készült az autó, de nagyon sok tényezőnek köszönhetően nem az lett, ezt most nem szeretném pontosan kifejteni, hogy miért. Nagyjából megvan a határidő is, hogy mikorra kell készen legyen, ugyanis a 2025-ös útrészre ezzel az autóval szeretnénk menni, és nem éppen olyan formában, ami megszokott egy E36 kupétól. Szóval igen, a csapatos BMW-nek brutál kereke lett. Nos, ez számomra egy ilyen álomkerékszerű dolog egyébként, és szerencsére pont volt eladó az országban, így nem kellett külföldre menni érte. Ugye nyilván nem a főálom, tehát nem egy VSKF fejléről beszélünk, hanem egy Barakudáról, viszont számomra nagyon-nagyon tetszik. Az a lényeg ebben az egészben egyébként, tehát azért lett ez a kerék, mert nagyon széles peremeset szerettem volna, ugyanis az autónak a stílusához ez fog. De azért nem túlzás, tehát nyilván megáll benne a telefon, de azért nem telefon méretű a dolog, de viszont hát így azért elveszik benne, szóval egész szép pereme van neki hátul, nyilván elől kisebb egy picit, de itt is megáll a sztori, szóval nekem ez tényleg egy ilyen álomszerű dolog, hogy ilyen nagyon-nagyon szép, majdnem hogy krómos szerű peremmel van az a felni. Hátul egyébként 9 fél széles lesz, elől meg 8 fél szélesek a kerekek és 18-as méretűek, úgyhogy majd lehet passzírozni, hogy beférjen az autó alá. Igen, úgyhogy kicsit váltani kellett, ugye felni nem volt ehhez az autóhoz, viszont ez sokkal jobb annál, mint ami jelenleg van rajta hátul. Ugyanis akik Instagramon követnek, azok már tudják, hogy a kocsi első kereke egyszer kitört, azt is tudjátok, viszont tényleg aki Instán követ, az tudja, hogy a hátsó is kitört neki nemrég, és igazából ez volt az a dolog, hogy a hátsó kerekét is kitörtem a kocsinak, ami a hóautó projektben nekem azt mondta, hogy elég volt ebből, nem csinálom ezt. Nyilván egyébként sok tényező függött tőle, hogy miért, mondjuk úgy, hogy latyak volt, ami olyan, mintha jég, és kicsikét túlvállaltam magam, tök mindegy, kitört a kereke hátul. Szóval igen, ezt a fenét is leírtuk egyébként elég erősen. Hát nem tudom mennyire adja át a dolog, de ez itt egy elég mély betörés. Hát így látszik valamennyire. Szóval igen, nem annyira jó ez a sztori így, hogy ez történik az autó állandóan. Főleg így, hogy tökéletesen ki lett lakatolva, hát nem ezt érdemli szegény. Hogy ezen felbozdulva a hidros kéziféket is kiszedtem az autóból és eladtam. Ugye ennek már hűlt helye, mivel a későbbi felhasználásban nem lesz rá szükség. Meg egyébként is, mint mondtam valamelyik videóban, nekem nagyon idegen volt ez a hidros kézi, soha nem volt egyébként, mentem tökölönyi és tök sokat mentem egyébként pályán is. Szűk pályán és nagy pályán is soha nem volt szükségem hidros kézire. Nyilván tudom, hogy kell, blabla, de én egyszerűen nem szeretem. Tényleg, de nincs hozzá érzékem se, nekem valahogy ez a hidrozás ez nem jött be. És ez is volt az egyik oka annak, hogy kitörtem a kereket, mert ráhúztam a hidrost, mikor éreztem, hogy a tempó, csak ugye az meg túlságosan kivitte a seggét jégen, vagyis hogy latyakon, és egyszerűen doboztak a patkának. Kitört a kerék teljes mértékben, eltört a banánlengőkar, 90 fokba elhajlott a alsó lengőkar, a féltengely is eltört, szóval jelentős sérüléseket szenvedett a gépjármű ismételten. Szóval ezt a bevezető részt ezt most be is fejezem. A lényeg az, hogy építünk egy E36 Aero kupét itthon. Nagyjából nincs mit titkolni ezen. Ugye a felni reméljük, hogy el fog férni, ha nem, akkor feloni is lesz az autón, hogyha elfér, akkor nem. És igazából ennyi, lesz egy jó fitmentje a gépjárműnek, meg aerok itt körbe, és igazából nagyjából ennyi, semmi durva dolgot nem szeretnénk, nyilván azért, hogyha megyünk útrészre, akkor kap egy dizájnt az autó, tudjátok ezt a lengyeles vibe-ot, az nekem nagyon-nagyon tetszik, de ezt ugye tudjátok, meg látjátok, úgyhogy lengyel vibe lesz az autó Magyarországon. Kíváncsi leszek a véleményekre, hogy fog kinek, hogy fog tetszeni. Lehet egy kicsit formabontó lesz és nem hétköznapi, de miért legyünk unalmasak. Új év, új lehetőségek, mint mondtam, és én nem akarok egy 86 ezredik ugyanolyan E36 kupét, mint a többi, hogy van egy szép kerék rajta, kicsit le van ültetve, azt kész, meg empacek, meg emlökös, meg ilyenek, meg GT szárny.
Nem, egy picikét más irányba megyünk el. Nyilván ez egy kicsit veszélyesebb is utcatérem, de mindent meg fogunk tenni, hogy hivatalos legyen a gépjármű. Ez is egy tök jó videóanyag, de erről még nem fogok leszpoilerezni semmit. Ez egy külön sorozat lesz, hogyha esetleg sikerül majd, és papíros lesz a kocsi, minden alkatrésze. Közben egyébként itt nagyon sok minden történt egyébként itt a műhelyben is. Itt van még egy motor, nagyjából teljesen szétszedve, egy-két sallang maradt rajta, de a nagy sallang rész az le van szedve róla. Ez Tamásnak a motorja, teljesen felújítjuk neki, ez egy M54B25, ez megy neki és a kupéjába, ugye neki egy E46 kupé van. M54B22-vel, de hát fura az a motor nekünk, úgyhogy szereztünk egy ilyen M54B25-öt, és ez fog bekerülni neki az autóba. Hát ezen vannak dolgok, gyertyákat cserélünk benne, mindenhol tömítéseket, olajszűrőház tömítést, eltakarítjuk teljesen a motort, szívósör tömítést cserélünk meg, igazából mindent, ami lényeges. A vanoszt is át kéne tömíteni egyébként, mi látom. Úgyhogy elég sok minden van. Vízpumpát is cserélünk benne, meg tényleg elpucoljuk teljesen, és így nem azt mondom, hogy felújítjuk a motor, de új kondícióba hozzuk azzal, egy kicsirék a tömítéseket, ilyeneket. Ez a nívópálca, ugye? Ott rossz a tömítés, és itt hányja ki az olajat, és ezért áll itt az olaj ennyire. Úgyhogy igen, van rajta dolog bőven, de ezt szépen most befejezzük, megcsináljuk, és akkor ez fog belemenni a kupéba. Erről nem tudom, hogy lesz-e videó, lehet egyébként, hogyha lesz, akkor ebben a videóban, de ezt a motort be kell tenni neki az autóba most hétvégén, szóval igen, ez nagy meló lesz. Ezt egy E39-ből szedtük ki ezt a motort, és az a tervünk, hogy ide jön pénteken Tamás a kupéval, kivesszük abból a 22-it, és belerakjuk ezt nagyjából, tehát ennyi a terv. Szépen előtte nyilván összerakjuk a motort, áttömítjük meg ilyenek, elpucoljuk, és akkor úgy fog menni, szóval ilyen futó projektek is vannak. Ja, egyébként visszatérve a Felnikhez, egy kérdésem lenne hozzátok, írjátok meg kommentbe, hogy szerintetek melyik verzió a jobb a kerékre, mert én kajakra nem tudok dönteni. Szóval a kérdés az, hogy BMW-s Felni kupakkal néz ki jobban ez a Felni, vagy gyárival. Egyébként ugye Barakuda volt tetsz feliratos gyári kupakkal, hogy basszunk bele egy piros VSKF-eset, de ugye az nyilván nem annyira opció, mert ez nem VSKF, meg ugye formára sincs köze hozzá, szóval nem tudom, döntsétek el ti, hogy jobb BMW kupakkal, vagy az a gyári Felni kupakkal, mert én kajak nem tudok dönteni. Na mindegy, de lépjünk tovább, ezt megírjátok le kommentbe. Itt a nemrégiben említett M54-es motorblokk, igazából ugyanazokat a dolgokat kapta meg, mint az én kupémba a motor, át lett tömítve az egész, most fog felkerülni az olajszűrőház, ugye, ez is vadonatúj tömítés kapott, és nagyjából le lett takarítgatva a motor, nem lett 100%-osan tiszta, de ezerszer jobb, mint volt, mert mind alá az olajsár. Ugye itt kell még tömítést cserélni, mert a nívónál a tömítés az elköszönt, és hát igen, kicsit áll az olaj ott alatta. Úgyhogy kapott új gyertyákat, új szeletfedéltömítést, ez is, és nagyjából minden ilyen lényeges dolgot, hogy ez egy fasza motor legyen. Volt olajsár mindenhol egyébként, ez a szeletfedélből jött le, ami itt van por, és Kata most pucolja éppen a motorköteget, mert itt is mindenhol állt az olaj, és igazából, ja, jó, ez ilyen jelzésértékű, hogy ilyen is lesz cserélve. Szóval át benne az olaj nagyon sok helyen, meg tiszta undorító volt a köteg, egyébként meg egész szépen néz ki. Igen, csak belőle folyik az olaj. Ebből a dobozból? Igen, azért akarom szét. Ja, folyik a dobozból és az olaj, szóval ezeket szépen megpucoljuk azért, hogy ne legyen, ezt majd mindjárt megnézzük, hogy milyen lett. Hűha! Na igen, erről beszéltem, hogy nem tudom mennyire látszik a videón, de a teljes köteg része az áll az olajba. Húha! Szép. Na igen, ezeket kell megpucolni, úgyhogy szépen alakul a motor. Visszaraktad már? Szép hengerenket, remlőket is kapott. Picit kellett alakítani rajta, mert nem fért el a lambda szonda, de hol van? Ja, ott bent. Egy kis kalapás segítségével meg lehetett oldani, és egész jó fitmentek lettek ott. Lehet visszarakni a motorköteget, a szívósort, meg minden egyebet. Izgul, boldog. Közben egyébként a kupé is halad, ez egy új csomagtartó, mert ami rajta volt a kupén, az nagyon-nagyon majd a 36 kupén, az nagyon szarápotú volt. Ez se volt túl fényes, kellett jövődgetni, amit látjátok, de alakul a becsiszolásra, ugyanis ugye le lesz fújva az autó,
és ez az első elem, ami elkészült hozzá, úgyhogy nagyon sok minden. Ja, mész a Artihoz? Ekkor jobb ajtóban van a vezérlő. Ja, megy közben kiíratni az EVS-t az autóból, szóval ezt is kellett gittelgetni egy pár helyen, meg javítgatni, meg rozsdát eltávolítani, de ez is alakul, úgyhogy közben itt készül a kupé is. Úgyhogy most már egy félkészen becsiszolt csomagtartó is van a kerekek mellé ahhoz a projekthez is. Ki amúgy babám se, az pénzkeresési lehetőségnek a gépjárművét, szóval a boxer is készül. Már nagyon-nagyon sok hónapja húzom a boxen az autó mentőn a gátlócserét, és most kapott két gátlót, két toronycsapágyat, mert tényleg annyira szar, olyan hajó lett az autó, meg ugye azt keresi a pénzt nagy rész, szóval muszáj vele is foglalkozni. Kapott egy ilyen belépő szintű márkát, szerencsére nincs ráírva, csak egy vetű van rajta, úgyhogy meglátjuk, meddig lesz jó, de 3 év garancia, szóval úgy vagyok vele, hogy teljesen, illetve akkora terelés kap úgyis az auto, hogy tök mindegy, hogy mi megy tönkre ugyanannyi idő alatt benne. Ja, meg a kupéhoz, a 36-hoz lett még egy banánlengőkar, voltunk a Schrottnál, és hoztunk tőle egy ilyet, egy kopasz lengőkart, ugyanis ugye ami nekem volt benne, az itt eltört, szóval ja, valahol itt el volt törve, ugye a kerékkitörés miatt, szóval abból a betegségből még most fog kigyógyulni az autó, a kerékkitörésből, úgyhogy, ja, de megvan hozzá a lengőkar, úgyhogy ezt át kell szirentezni, át bele kell rakni a kerékagyat, aztán ez is pöröghet tovább, és az is kész lesz, hogy kerékkel lesz a kocsi, úgyhogy ja, minden halad szépen folyamatába. Abból a betegségből neked kéne kigyógyulni, a kerékkitörésből nem neki. Szóval gyors momentum egyébként itt a nagy rakások közepette, spagetti, kávé, motor kötegettő, mindenki fél belekezdeni, vagyis nagyon sokan, és én is féltem, szóval tudom, mit éreztek. Nem kell félni tőle, igazából mindenre rá kell jönni, hogy mi hova megy, és akkor adni fogja magát, mint a pacsamat. nem egy nagy tudomány amúgy, de ja, egyébként én is félek. Most is félek. Ne félj! Nem félek. Itt vagyunk másnap, nagyon sok minden történt tegnap, a motor az nagyjából már elkészült, és pár apróságban még és be fog kerülni a kupéba. Egészen jól haladtunk vele, nagyjából minden kész van ezen a motoron, igazából a szívósor hiányzik még, meg a feszítő, meg tényleg pár apróság, és ezt leszámítva teljes mértékben összeállt a motor, még a kötek is kicsit szana szét van, meg ilyenek, de ezt leszámítva tényleg ahhoz képest, ahogy volt, teljesen jól néz ki, úgyhogy szépen ez ma délután fog folytatódni és haladni. Viszont ameddig nincsen délután, én a kupéval is foglalkoztam, és picit mókoltam vele. Igazából annyi történt, hogy visszaraktam a diffit, meg megcsináltam ezt a féltengelyt, mert ugye ez teljesen eltört kívül belül, de volt donor, úgyhogy a belső csuklót cseréltem, ez egy olyan donor lengőkar volt, féltengely, aminek a külső csuklója jó volt, és a belsőt kellett csak cserélni, úgyhogy a belső csuklót kicseréltem. Nincsen sok reményem hozzá, de meglátjuk, hogy meddig fog működni. Az autó... A kurva életbe, bazd meg! Hogy lehetek ilyen nyomorék? Gyerekek, autó nem volt még ez a kerék, és én se raktam még kocsit, és már most levaszom a peremet. Ezt nem hiszem el. Szóval az autó belsejével sok minden nem történt, annyi történt, hogy szét lett bombázva teljes mértékben, nincsenek benne műanyagok, ja, meg csináltam hozzá egy ilyen faszos szőnyeget, egy ilyen FGRG Light egyébként, ilyen házi dolog. Egészen jól sikerült egyébként ahhoz képest, úgyhogy próbálom kifejleszteni a technológiát ilyen szövetszőnyegre, hogy ez egészen tartós legyen. Mári van is olyan közületek, akik érték, hogy csinálják neki, úgyhogy megpróbálkozunk vele, aztán meglátjuk, és ha sikerülni fog, akkor ilyeneket is fogunk csinálni. Egyébként nem néz ki rosszul. Szerintem nyilván egy van kész, mert kurva sok idő egyébként, nagyon pepecselős, még a többit meg kell csinálni. Úgyhogy a romokban a kocsi belseje, mint látjátok, annyi dolog történt, hogy a hidros kézi az kikerült, és nem csak innen került ki, hanem a teljes rendszer, tehát a kocsi alul is mindenhonnan kikerült, ugyanis eladtam, mert valahogy nem tetszett, egyszerűen nem éreztem rá erre a hidros kézifékes dologra. Nyilván el fogunk menni vele keresztbe, meg fogjuk használni úgy, ahogy kell, de ahhoz nem szükséges a hidros kézifék, úgyhogy kikerült belőle az is. Szóval keresnem kell majd ide műanyagokat, mert nyilván ezt szétvágtam a hidros kézének ide a műanyagot, meg minden szét lett nyesve, úgyhogy ezt majd orvosolni kell, de nem baj, pár ezer forintért szerintem kapok ide műanyagokat a beltérhez, úgyhogy nem lényeg, tudjátok, ez a lenti rész, meg itt a fönti, az is szét lett vágva, tehát úgy innentől idáig addig majd keresek a neten, tehát pár ezer forint egyébként szerintem nem drága, szóval ja, de még kell műanyagok,
montúrokat venni, és nagyjából ennyi. A belseje össze lesz rakva szépre. És vágókép? Ha! Istenem. Harmatos jó reggelt kívánunk mindenkinek! Itt vagyunk a következő napon, folytatódik a projekt. Szépen kikerült a motor az autóban, amit láthattátok. Én közben addig még Tomi pucolja az elejét, addig csinálom a E35 másik kupénak a szőnyegét. Úgyhogy ez is halad folyamatjába, ugye ez ilyen kockamintás geci lesz. Aztán hát egy kicsit szívás egyébként. Magát berajzolni, kivágdosni a kis kockákat, jó legyen. Ilyen FGRG Light stílusú szőnyeg, és akkor meg kell festeni a szövetszőnyegen, és tök jól fog kinézni, szóval ez is halad közben. Ez a motor is már bekerülésre kész állapotban. Itt meg... hát igen, ez a legjobb része az egésznek egyébként, ezt a nem tudom mennyi éves olajsarat letüntetni az autóról. Hát ez nekem is ugyanilyen volt, csak ugye nekem le volt véve az egész. Annyival talán kicsit könnyebb volt, de tök mindegy amúgy. Így szinte még könnyebben nem mozog, hallod. Na igen. Úgyhogy pucoljuk szépen a motorteret, hogy ne legyen olyan ocsmány. Aztán be fog kerülni az engine, ami itt van kint. Ja nem, már erről a váltó kerül. Igen, már sem tudom, hogy mi van. Erről a váltó fog fölkerülni a gépjárműre. Át kell tenni még a váltót, egy-két dolgot, egy-két csövet, egy-két tárcsát, szítárcsát, és akkor, hogyha ezek átkerültek, akkor mehet is be. Úgyhogy így állunk. Szana szét van mindenki, de legalább valami történik. Álmos vagy? Igen. Jó, én is. De így megyek, kockázok tovább. Gyorsan ezt megcsinálom, még takarítja az elejét Tamás, aztán utána jött a kemény meló megint. Nem baj, ez ilyen. Na, szépen pucolja Tamás a váltót, ami fog felmenni a 25-ére. Ugye a 20-ról, ezt már szépen itt lebontottuk, leszettük a lentkereket, meg minden egyebet. Eléggé jó állapotú a kuplung, vagy nem? Most te komolyan megmutatod az új kuplungomat? Megmutassam? Ne. Jó, akkor a kuplungot nem mutatom meg egyébként. Figyelj, szerintem nem sokára szedhetjük le majd a váltót megint. Úgyhogy erről lebontottuk, ami kell. Szinten megy bele. Szinte? Ja, jó. Úgyhogy a motortél az el lett pucolva, nagyjából annyira, amennyire pont szükséges. Szóval nem a retek olajba szeretnénk visszatenni a motort, úgyhogy ahhoz képest nagyjából sok jobb, mint volt egyébként. Ugye itt szokott nagyon állni az olaj, hát ezen is állt. Átraktuk az injektoridat, átraktuk a trafósónak a kábelkötegét, mert ez hosszabb kell nekünk, hogy legyen. És fölkerült igazából minden, fölkerült a szíjhajtás, fölkerült a feszítő, fönn van a szervó, teljes szervórendszer, úgyhogy igazából minden. Ez a bak is fönn van, a szívósat is összeraktuk, úgyhogy nagyjából itt még spagettinek néz ki, de szépen el lesz rendezve, és tökéletes lesz. Úgyhogy ugye ez a bak, ez nincsen bent, mert E46 motorcserénél azt ott akkor kell berakni, amikor már benn van lóg a motor, nagyjából majdnem a helyén. Úgyhogy hát igazából ennyi, szépen kezd összeállni, úgyhogy lassan megy be a helyére a motor, úgyhogy most ezt le fogjuk venni forgatóról, szépen tesszük föl zsiráfra, és tesszük fel a váltót rá, meg ilyeneket, hogy igazából teljesen kész legyen, és be lehessen emelni a motort, ami ma még meg fog történni valószínű, úgyhogy öröm-boldogság.
Pálinkás, jó reggelt mindenkinek, szerda van, azt hiszem, de azt nem tudom már megmondani melyik hét, így a videó kikerülését tekintve, de halad a 36 kupé projekt is, ugye közben más videó is forog a csatornára, mert nagyon sok számon futnak az események és több projekt van, szóval egyszerre 2 videót veszek most föl, amiben mind a 2 elég komplikált dolgok vannak benne, úgyhogy nem fogok összekeveredni, de a 36 kupés részből szánom most ezt, és előre léptünk a projekttel, ugyanis a kerekek ugye már megvannak, majd felnik, és most lett hozzá gumi, vagyis 2 darab, mert a másik 2 az webshopról fog érkezni előre, ez a 2 hátsó, amiért most eljöttem, és legalább ez megvan most már. Ugye méreteket tekintve, hát hú de havas, na mindegy, majd leolvad az ülésre, méreteket tekintve ez 2.15.40 R18, és ugye 9 fél a felni, amire megy, és azért lett ez a méret, mert így egyébként tökre el fog férni valószínű a felni. Ugye ez 9 félre fölkerül, ez ugye robbantani kell majd, és akkor jó szépen fog állni egyébként. Tehát lesz egy jó kis kiállása a keréknek, szóval ilyen robbantott valami lesz. Ugye ez azért kell, hogy ne kelljen feladni a kocsira, hanem a gyári serődév alá beférjen a kerék. Nyilván adunk neki egy kis dőlést, egy állítható lengőkarra, dőlést, de ezzel még rásegítünk, hogy nem ilyen egyenes oldalfala lesz, ami a sárődőbe ér bele, hanem szép. Szóval, ja, ezek a gumik lettek, nyilván újat vettünk, használt gumikban már nem pályázunk, abban olyat már nem veszünk, nem játszunk, mert egyébként több a szívás, és majdnem ugyanannyit kérnek érte. Szóval ez egy új Linglong Gripmaster 4S, ez egy 4 évszakos gumi, hátra ezt kapta az autó. A Linglong gyerekek, egyébként higgyétek el nekem, a Linglong az egy nagyon jó gumi, nekünk egyébként utcai autón is van az, nagyon-nagyon jó. Sokkal jobb, mint egy pár éves használt Michelin, vagy valami szar, úgyhogy tényleg én ennek a híve vagyok, hogy olcsó is, de új gumit kell venni a kocsira, mint tényleg 1000-szer jobb. Úgyhogy a 2 hátsó megvan, holnap érkezik postán a 2 első, és akkor lehet felrakni a kocsira a kereket, meg feldurrantani a gumikat, szóval ja, ezért most elszaladtam, de most megyek, mert van dolog bőven, a másik videót is folytatni kell, úgyhogy az a projekt is készül, szóval ezért csak elugrottam, de majd visszatérünk erre. Itt támaszkodok az a csatorna következő projektjén, amiről láthatok majd videókat, tartalmakat, ahogy elkészül, de ez még mindig titok, hogyha meg szeretnétek tudni, hogy mi ez, akkor iratkozzatok fel a csatornára, és meg fogjátok tudni a következő videóból. Na de amit most folytatni szeretnék, az E36 Coupé. Egyébként készült az autó, és már egyébként elég nagy változás történt rajta, viszont az lenne a helyes, hogyha kimennék egy szép tájra, vagy egy szép helyre, körbe videóznám, tudjátok, ilyen short movie, meg ilyenek, viszont még nem áll úgy az autó, ahogy szeretném, nyilvánvalóan nagyon sok minden hiányzik még róla, és igazából egy dolog lett kész eddig. Na mindegy. Szóval most csak így fogom megmutatni, hogy mi történt a gépjárművel, nagyjából, hogy a videónak legyen valami befejező része, hogy mégis most hogy áll a gépjármű, és hogy haladunk vele a célunk felé. Szóval a lényeg annyi, mint látjátok, hogy felkerültek a kerekek, meg annak a gumik, és fel lett rakva a gépjárműre. Hát igazából annyi a történet, hogy teljes mértékben felfért, semmi bonyodalom nem volt benne, elfér ahogy van, gyári futóművel, hátul van egy pici rugó egyébként, de elől, mint látjátok, még nagyon-nagyon magas a történet, szóval ezen mindenképp módosítani kell, de semmi ok, pánikra nincs ok, jön a futómű egyébként az autóhoz, szóval meg lesz itt fitelve a sztori, úgyhogy fönn van a kerék. Ugye hátul 9 fél széles kerék lett, az kapott egy 2.15.40-es gumit, ez egy Linglong 4 évszakos, elől pedig 8,5 széles, és ide egy 205/40-es gumit kapott, ugye mindkettő 18, úgyhogy elég jól néz ki szerintem, egyébként tök jól felfért, úgyhogy nem is kell felolni a kocsira, mert egyszerűen felesleges, akkor kellene, hogyha még nyomtávoznék, ami valószínűleg nem fog megtörténni egyelőre. Úgyhogy egész jól állunk, nagyon jól néz ki, szerintem nagyon jól áll neki. Nyilván hiányzik még a hasmagasság hozzá, meg a kicsit dőlés hátul, hogy ez tökéletes legyen, de ezeket meg fogja kapni a kocsi, és akkor nagyon-nagyon szépen fog kinézni, és semmi probléma nem lesz azzal, hogy rossz a fitmentje a gépjárműnek. Ugye, mint látjátok, nagyon sok minden van még, ami... hát hogy mondjam, nem szép az autó, tehát fényezni kell mindenképpen, mert nagyon sok minden van, ami nem szép rajta. A csomagtartó ugye azért készült, mert be van horpadva itt,
vissza van cseszve. Itt ez a része, hogy ezek mind én voltam, de amúgy sem volt új állapotú. Úgyhogy bőven van dolog a kocsin, még így belenéztek, akkor látjátok, hogy ilyenek vannak, hogy a gumikéder az így néz ki rajta, ami engem nagyon zavar. Fú, mit csinálnak, mit mondjak még, ez a sárvédő, az első, ez borzasztó, ahogy van magába, anyagába. Ugye azt hiszem ez volt a rohadt, és csak úgy gyorsan megcsináltuk, mert mondom, úgyis feloni lesz, de végül nem, de ezen nagyon sok minden van. Hát kartos is csúnya és a fenyezés, meg itt ilyen domborolati problémák is vannak. Szóval ezzel kell dolgozni még, géptetőn is van horpadás, szerintem így átadja valahogy, úgyhogy meg az eleje is még ilyen ocsmány szegénynek, mert se jó lökhárító nincs rajta, meg össze van baszva itt-ott, vese sincs benne, mert elhagytam, úgyhogy ilyenek vannak. Ez a sárvédő sem örvend a legjobb állapotnak, mint látjátok, csak elég drága egy kupés sárvédő, úgyhogy ezt majd meg kell menteni, ezekkel el fogok pepecselni szerintem egy jó napot mind a kettővel egyébként, külön-külön, szóval van meló még itt a fényezés előtt. Úgyhogy nagyjából itt a hátsó sárvédőívek azok jók, mert az ki lett lakatolva, de igen, így összességében nem rossz, mert csak koszosnak tűnik, de amúgy csúnya nagyon szegénykém. Úgyhogy le lesz fényezve, és ugye alá lesz dolgozva teljesen mindenhol. Hát igen, van dolog rajta, hogy ez szép legyen, egyébként nem tudok, fekete lesz a gépjármű, ugyanígy, vagyis hogy sima ralszín skálás fekete, nem ez a kozmosvarc, úgyhogy egy kicsit mélyebb színállanyatot fog kapni, és remélem, hogy nagyon jól fog kinézni, úgyhogy így áll a sztori jelenleg. Ugye a belső az még mindig szét van neki szedve, ezt össze kell majd rakni, mert itt ilyen fejlesztések vannak belőle is, ebben nem szeretnék most nagyon belefolyni, de ez még mindig kicsit szét van kapva. Szóval tök jó halad az autó, nagyon jól néz ki, lehet használni, most már a kereke sincs kitörve, ugye. Hát most még mennem kell állítható lengőkart hátra, vennem kell egy gevindét a kocsi alá, ugye, meg még nagyon-nagyon sok minden hátra van. Ugye a Sonyworks-től még meg kell rendelni az aerokitet a kocsira, azt is le kell fújni, azt is fel kell faragni, hogyha az megvan, akkor utána jöhet a design, meg még minden hülyeség, apróság. Annyi apróságban nem úgy el sem tudom sorolni, szóval még mindig eléggé sok minden van az autón, de én úgy gondolom, hogy ez AMTS-re egyébként kész lesz, szóval ott meg tudjátok majd nézni a végleges formáját a kocsinak, illetve a Miatát is, mert őt is visszük ki, egyébként lesz standunk AMTS-en, ezt nem mondtam. Ugye nekünk már jó pár éve volt egyébként, már 4-szer vagy 5-ször, nem is tudom hányszor csináltam már standot, akkor még 4Wheel név alatt, most Kazai Motorsport név alatt lesz standunk AMTS-en, úgyhogy jó pár szép BMW-t, meg egy-két japán autót is meg tudok majd tekinteni, hogy gyertek el AMTS-re mindenképp, és találkozzatok velünk, igyekszek minél többet kint lenni, és pont hívnak. Szóval igyekszek majd minél többet ott lenni a standon, és kint lenni, hogy tudjatok veletek találkozni, úgyhogy ott találkozunk, srácok, azt nem tudom még, hogy hol leszünk melyik pavilonban, ezt majd Instastoryban meg fogjátok tudni. Úgyhogy AMTS-re úgy néz ki, elkészül a kocsi, ami azt jelenti, hogy ha AMTS-re elkészül, akkor elkészül Faragó Ati barátomnak a Basics taliára is, és ha arra a talira elkészül, akkor nagyon néz ki, hogy tényleg ezzel fogunk tudni menni végleges formájában a 2025-ös Ultrace-re. Lengyelországban ugye a számomra nagyon kedves és életemnek egyik legmeghatározóbb autós rendezvényére ismételten, szóval öröm, boldogság van, úgyhogy ja, halad a sztori, most viszont jegelem egy pár napig az E36-ot, mert ez olyan félkész állapot számomra, szóval csinálom a dolgomat, azt a kocsit, ami most itt áll egyébként mellettem, erről is készül a videó, ugye, mint már elmondtam ezerszer, hogyha nem akartok lemaradni erről sem, akkor iratkozzatok fel a csatornára, erről nem spoilerezek le semmit, hát maximum ennyit. De még ez is sok volt, úgyhogy találj a következő videóban, legyetek jók srácok, iratkozzatok fel, hogyha tetszenek a tartalmaink, és találkozunk majd AMTS-en, meg minden talin, hogyha kész a erre, úgyhogy legyetek jók, építsetek autót, ne féljetek belekezdeni, csináljátok, és igazából ennyi. Ha elbasszátok is, inkább ti basszátok el, mint más, úgyhogy vágjatok bele szépen magatoknak. Sziasztok!